Aranyosi Ervin a farkas és a fehér rózsa. Ismeretlen szerző meséje nyomán. Előadja Török Tünde. Honnan került oda? Senki nem tudhatta, ám egyszer csak ott volt, lám az Isten adta. Egy gyönyörű rózsa, tisztán, hófehéren, a tisztás közepén pázsit puhar éten. Egy gyönyörű virág, semmiből teremve. A farkas volt az, ki rögtön észrevette, s gondolta, milyen szép, ó, mennyire kecses, csodálatos példány, szinte tökéletes. S jött a többi állat, ők is felfedezték, lassan körbejárták, de nem igen szerették. Milyen kis egyszerű, mondta rá a páva, színtelen pórias, nincs jól eltalálva. Olyan közönséges, mondta a keselyű, csupa szomorúság, se végság, se derű. Az öreg csúf madár lenézően mondta, kupaszsága virult, ahogy rikácsolta. Nézzétek, hogy néz ki, nem szégyelli magát. Nem elég a látvány, érzitek a szagát? Farkas a fák közül figyelte csak őket, a gúnyolódókat, az incselkedőket. Mind ilyenek vagytok, gondolta magában. Nem értékelitek a csodát a világban. Nem veszitek észre a kecsest, a szépet. Nem viselitek el, lám, a szerénységet. Féltek mind a világ szép tükrébe nézni, nem hagyva lelketek széptől megigézni. Megjött a vaddisznó, megjelent a róka, s képét a medve is végül odatolta, s minnek volt rossz szava a szegény rózsára. Gúnyesőben ázott bizony szegény pára. Ha, hát ez meg micsoda? Fanyalgott a róka. Én rondát nem láttam születésem. És mit keres pont itt? Ki engedte ide? Azt hiszi magáról, lesz neki irigye? S horkant a vaddisznó. Csúnya, és abban van. Csak kerülgethetjük minden pillanatban. S lám a szegény rózsa fejét lehajtotta, a bánat a szívét búval borította. A szirmai közül, mintha könycsepp lenne, vízcsepp hult a földre, bánatként peregve. És a farkas nézte, s gondolta magában. Nem veszitek észre, hogy sír fájdalmában. Miért kell bántani, minden rossz szót érez. A gúny összepiszkít, mindent összevérez. Nem tudom szeretni, dörmögte a medve, s nyúlt a rózsa felé. Legyen letépkedve. Le is hajolt hozzá, kitépje a csúnyát, ám ekkor egy tövis megszúrta az ujját. Nézzétek csak, mit tett! S mutatta a mancsát, s kimondta a harag halálos parancsát. Ki kell ezt írtani, mert szörnyen veszélyes. Tapossuk a földbe, most már esedékes. Vaddisznó rárontott megtaposva testét, és a többi tapsolt nagy boldogan lesték, ahogy azt, ki más volt, tán szem, mint a többi. Nem hagyták már tovább fényben tündökölni. És a farkas nézte, s üvölteni vágyott. Elpusztították egy gyönge kis virágot, csak mert más volt, mint ők, különleges lélek, mert ami szokatlan, attól egyként félnek. És mikor azok később elhagyták a rétet, a halott rózsához még közelebb lépett. A megölt virágot lassan felemelte, gyengében kímélve a szájába vette, s elügetett véle saját odujához, szerény titkot rejtő árva hajlékához. Egy kis gödröt kapart, majd belefektette, egy szép imádságot mondott el felette. Isten veled, rózsa, nem érdemeltek meg, hiába virultál, nem igen szerettek. Miközben temett, sírt érte a lelke, mintha önmagából egy részt eltemetne. Másnap szomorúan egy új napra ébredt. Hajlékát elhagyta, s aztán nagyot nézett. Nem hitt a szemének. Lám, csak csoda várta. Mitől álmos szemőt még nagyobbra tárta, mert a
fehér rózsa ott pompázott szépen, ahová temette háza közelében. Oly csodálatos volt, miért még nem látott. Rajta harmad cseppek formáltak gyémántot, szirmain csillogtak a reggeli fényben, ámulatot keltve a farkas szívében. A farkas csak álltott némán meghatottan, egy isteni csoda vált varóra ottan. Most történt először vele életében, hogy sírt, s öröm könnyek gyűltek a szemében. Lám, az együttérzés mi csodára képes? Örömökre lelni mindig lehetséges. Ha nem csorda ösztön, s nem érdek szabályoz, ha nem igazodsz a többség igazához. Mikor engeded, hogy a szíved vezessen, hagyod, hogy önzetlen másokat szeressen, akkor csoda érhet, mikor nem is várod. Így teremt a vágyad, csodás, szebb világot.